Kedves testvéreim, ezen az éjszakán, amikor a mi Urunk Jézus Krisztus a halálból életre támad, az egyház meghívja az egész világon szerte élő gyermekeit, hogy virasszanak és imádkozzanak. Ha így emlékezünk Urunk húsvétjára, vagyis ha igéjét hallgatjuk, halálát és föltámadását megünnepeljük, akkor reméljük, hogy a halálon adott győzelmének is részesei leszünk. Istenünk, Szent Fiad által isteni fényességet, tüzét adtad híveidnek. Kérünk, szenteld meg ezt az új tüzet, s a húsvét ünnepek kegyelmével mennyei vágyakra gyújts föl szívünket, hogy tiszta lélekkel jussunk el örök dicsőséget fényes ünneplésére, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Amen. Jézus Krisztus tegnap és ma, övé a kezdet és a vég, ő az alfa és az omega, övé az idő és az örökké valóság, övé a dicsőség és hatalom, mindörökkön örökké. Amen. Szent dicsőséges seppei által őrizzen és védje meg minket Krisztus, a mi Urunk. Amen. Istennek legyen hála! Krisztus világossága, Istennek legyen hála! Krisztus világossága, Istennek legyen hála!
Oh,
a megváltás végéig.